Olyan viccesnek találom egyébként, ugye múlt héten volt szó az országgyűlésnél, hogy miért nem a Balatonnál költik el az emberek mondjuk a pénzt, és miért mondjuk ugye külföldre mennek utazni. Hát nagyon egyszerű a válaszom, többek között nekem is, szerintem másoknak is az a válasza, hogy azért, mert nem akart mondjuk 4-5 ezer forintért lángost venni meg ilyenek, hanem mondjuk ugyanabból a pénzből, amit mondjuk a Balatonon költ el, ugyanabban a pénzből el tud menni külföldre, és inkább nyilván külföldre utazna, nem pedig a Balatonra, mégpedig azért, mert a Balatonhoz szinte majdnem bármikor el tud menni, viszont külföldre, mondjuk Görögország, Horvátország, bármi ilyesmi, ugyanabból a pénzből, tehát azért hangsúlyozom, hogy ugyanannyi pénzből el tud jutni, ami sokkal jobb, legalább lát világot. Míg mondjuk Balatonhoz el tud menni a 70-es éveiben, 80-as éveiben az ember. Tehát ergo inkább megyek külföldre, és ott költöm ugyanazt a pénzt, mint sem elmegyek a Balatonra, ahol még nem is látok világot. És van, amikor ugyanannyi, de akár több pénzt költök el a Balatonnál. Ennyi.